Fireworks? Az ki telefonja? Jaj. Máté? Tűzijáték. Tűzijátékot vettél? Megnézem, mama? Szép volt a tűzijáték? Megnézzük a tűzijátékot. Meg? Nem? Miért nem nézzük meg? Nem. Mamát ne fényfilmezd már le, jó? Au! Au! Kunat! Arcomat jól megütötte. És ha fáj mamának? Megszereti mamát? Jó. A vagasszú? Szépen érthetően beszélges, mert már most nagy fiú vagy. Hé! Elveszed! Elveszett. Elvetted a Kosmátét. Csak a kisegeret nem látom. Miért taposod meg? Miért taposod meg? Miért? Miért taposod meg? Jó, ez így neki, és a sírni fog? Filmezd le, hogy taposod meg. Ha? Filmezd le. Hogy taposod meg? Én már... Ja. Ó, már az úgy elgúlik, hogy... Szegényke. Mama megsimizi, mert jó, de koszos. Au, af! Jaj, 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 jaj. Jaj, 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 jaj. A szeme! A szeme. Kitapostad a szemét. No hát.
Koszos vagy! Koszos lett? Megötfőztem. Ja, hát majd meg mosógépbe kell kimosni, és akkor megszárítani, kicentrifugázni. És főztem még. És majd főteni, igen, igen. Leülsz mama ölébe? Na, ez így nem szórakozás. Na, kapd el. Hoppá. Hoppá. Be tudod taposni. Megötfőztem még. Megötfőztük át a metekne. Medencébe? Jó. Görög címmel megöt metekne. Jó, a görög dinnyével megyünk a medencébe, igen. Mészük tűzi játék. Na nézzük a tűzijátékot. Szeretek. Szeretlek. Mama szereti. Hol van a tűzijáték? Bum, bum. Kint?